Az Kisaszer Néptadotánc együttes Ficánta csoportja következik. Az együttes vezetője Vanszkini Margarita. Felkészül a Kisaszer Néptadotánc. Tehát a színpadon a Kisaszer és az a tánc együttes Ficánta csoportja.
Az Isaszteni Picánka csoportot láthattuk a színpadon. Az együttes vezetőjét megkérem Bánszkényi Barga Juditot fáradni a színpad elé. Felkészítő pedagógus Hajdúni Vilánszky Ildikóval. Iskolai óvodásokat várjuk a színpadra. Üsközvatlanból érkeztek az Eszterlánc Egységes Óvoda és Bölcsödenem csoportosai, akik galgamenti játékokat adnak elő. Felkészítő óvónők Polgár Szabó Gyönki, Kovács Judit és Magyar Tóra. Felkészülnek a pencióvonásra.